Szerbusztok! Itt vagyunk Zugligetben, ebben a csodaszép környezetben, november, hát majdnem közepénél, és nem ma volt utoljára, hogy itt jártunk. 3 évvel ezelőtt jöttem föl ide, egészen pontosan 2021. augusztus 1-én, és ugye többször is voltam fönt, méghozzá 3-szor, ha jól tudom. Egyszer, amikor libegőztünk, egyszer, amikor a libegők éjszakája kapcsán eljöttünk megörökíteni a retro buszokat, hiszen minden évben meg szokták ezt rendezni, és Ikarus 415-ösök, meg 412-esek jönnek föl, ha jól tudom, valamint még Andrissal jártam itt, amikor a tündérsziklát megmásztuk. És hogy erről készült a videó, az most jó kérdés, nem néztem meg így hirtelen. De a lényeg az, hogy 3 év távlatából visszatértem, és pontosan azért, hogy megörökítsem az egykori 58-as villamos útvonalát, ugyanis a videózásom legelején ezt már megtettem, viszont akkor még nem voltam annyira felkészülve, meg történtek dolgok, például itt ki volt állítva az 58-as villamosból 2 szerelvény, amiket azóta már elvittek múzeumba, és már csak a hűlt helyét találhatjuk meg. És meg akartam nézni, hogy mi épül a helyén, mert ha jól tudom, akkor egy vendéglátó egység, valamint ugye itt van a lóvasútnak és az egykori épülete, és szeretnék egy kicsikét belemenni ennek a történetébe. Viszont mielőtt belekezdünk, azért én szeretném azt elmondani, hogy ma nagyon nem vagyok megelégedve a BKK-val. Ugye az egy dolog, hogy történt egy baleset valószínűleg a Margit körúton, és nem járt a 4-es 6-os, emiatt pótlás volt, amit láthattatok az elején is a videónak. Az viszont egy felháborító dolog, hogy BKK automatákból sem üzemeltek rengeteg, hiszen Békás megyeren is próbáltam bérletet venni, nem fogadta el a készpénzt, csak az érméket, meg a bankkártyát. Bejöttem nagy nehezen a Margit hídhoz, ott nem üzemelt egyik automata sem a hévállomásnál lévő, sem pedig a villamos megállóban lévő, emiatt Nyugatinál egy pénztárba kellett megvennem, úgyhogy nem tudom, sűrűbben is karban tarthatnák ezeket. De mindegy, menjünk, aztán mesélek a történetéről. És úgy gondoltam, hogy elmondom a történetét, amíg fölsétálunk odáig, ahol egykor az 58-as villamos végállomása volt, hiszen belástam magamat, és hát utána olvastam, valamint készítettem egy nagyon jó animációt nektek. Ugye a történet ott kezdődik, hogy a 1910-es években jött létre először itt villamos vonal, és akkor még, ha jól tudom, a 43 meg 45-ös számjelzést viselte, és ugye az eredeti 58-as az a nyugati pályaudvartól közlekedett, majd aztán a 1941-ben meg lett hosszabbítva a Széll-Kálmán térig, és 55-ben pedig, amikor a trollibuszokat átadták, és eldöntötték azt, hogy 70 szám fölött nem lehet villamos viszonylat, mert 70 fölött a trollibuszok viselik majd a viszonylatszámot, ugye Sztálinnak a születésnapja alkalmából, és akkoriban volt ez a hatalmas trolliláz, ezért az itt közlekedő 81-es trollit, ugye amit a 1945-től közlekedett, azt átnevezték 58-asra, és hát ezután elkezdett ez hanyatlani, hiszen a 70-es években ki akarták váltani ezt a viszonylatot is trollival, hiszen akkora volt a trolliláz, hogy azt szerették volna, hogy az közlekedjen föl idáig is, és annyira leromlott a pálya állapota, hogy néhol egy vágányon tudtak közlekedni a villamosok, ezért 1977-ben megszüntették, majd aztán a 91-es A autóbuszt hosszabbították meg idáig, 2008 óta pedig a 291-es jár ide, hiszen akkor voltak ezek az átszámozások, és akkor vezették be az új paraméterkönyvet, ezért így döntöttek. Úgyhogy ennyi nagyjából a történet. A libegő természetesen most nem jár, de egyébként ha járna, akkor se venném igénybe, hiszen nem túl pénztárcabarát. Annó, emlékszem, még jó pár évvel ezelőtt libegőztem néhányszor ismerősökkel, barátokkal, de hát sajnálatos módon úgy megdrágult, hogy már nem éri meg, tehát 3500 forint a oda-vissza a menetjegy. Hát 3500 forintban inkább elmegyek moziba, és megnézek egy 1,5 órás filmet,
Nyilván nem összekeverhető ez az élmény azzal, de szerintem már túlzás azért ez a pénz, amit elkérnek. Egyébként karbantartás miatt nem üzemel, hát nem is csodálkozunk. Ugye volt egy időszak, amikor a libegőn viccelt mindenki, hogy a nagy köd miatt nem jár, és ugye ezen ment a poénkodás, mert állandóan probléma volt vele, és akkor eljövünk erre és megnézzük, hogy mi a helyzet a 58-as villamos egykori végállomásán. Ugye valamikor itt a Libegőnél is megállt, ugye ez volt a Libegő Csiga utca nevű megállóhely, Csiga út, bocsánat, ott a Csiga út, egyébként ahol áll előttünk szembe ez a fekete Honda. Itt volt egy megálló, és azt hiszem itt állt a két villamos, vagy feljebb, már nem emlékszem. Így most már nem tudok viszonyítani, és most jelenleg egy nagy parkoló foglal itt helyet. Ugye ez volt egykor a villamosnak a nyomvonala, ahol sétálgatunk. Most egy lecsupasztott terület parkolókkal. Úgyhogy hát teljes mértékben innen eltűnt. Látjátok, hogy még vágánymaradványok sincsenek meg. Felsétálunk odáig. Egyébként nem volt kiírva, hogy magánterület, úgyhogy szerintem simán be lehet sétálni. Majd csak ránk szólnak. Egyébként a felsővezeték tartó oszlopoknak a beton részét meg lehet itt tekinteni. Itt vannak ezek a sárgára lefestett beton darabok. Itt van, kiáll a földből. Az oszlop már nincs meg, viszont megvan még itt ez a felüljáró rész, ami gyakorlatilag, ami alatt áthaladt a villamos egykor. És kérem szépen, itt láthatjátok előttünk az egykori végállomásnak a épületét. Hát csodaszép, tényleg, főleg is itt a völgyben helyezkedik el. Azért sok szép dolgot láttam már az életemben, hát mondjuk nem ebben az állapotban, de azt mondom, hogy az egyik leghangulatosabb villamosvonal lehetett a maga idejében, és valóban, mert ez az épület, hogyha fel lenne újítva, és nem hagyták volna így leromlani, akkor gyönyörű lenne. Egyébként szerintem nem is üzemel az étterem. Én, ha jól tudom, akkor fel akarják újítani, és ha jól láttam egy interjúban, akkor itt járt egykor a miniszterelnök is, aki ezt szorgalmazta. Látjátok, esküvők, rendezvények, mindenki van írva, valamint Budapest gyorsvasúti vonalai villamos hálózata. Itt van egy térkép, ezen már szerintem nem szerepel itt aha, ez nem régi, tehát nem szerepel az 58-as, ezen már az új viszonylatok szerepelnek. Hát valamint, ugye még a budai fonódó nem látszódik benne, de ez nincsen már jelezve az 58-as villamos. Úgyhogy ennyi. Itt volt egyébként egy feljáró is, úgyhogy innen is meg lehetett közelíteni a felüljáróról a peronokat, úgyhogy tényleg egy hangulatos végállomás volt egykor, illetve hogy itt is el lehetett hagyni, ott is vannak lépcsők, és le van teljesen zárva. Lehetne itt urbexkedni simán, még mosdó is van, de ezért nem akarom húzogatni az oroszlán bajszát, bár nem magánterület, mert nem volt kint semmilyen ilyen tábla, ami ezt mondta volna, úgyhogy jelezte volna számunkra. Úgyhogy ennyi, villanykörték már nincsenek, látjátok. De tényleg hangulatos, és hát sajnálatos dolog, hogy így néz ki. Egyébként megpróbáltunk benézni, ha szeretnétek, de lehet, hogy vannak bent, úgyhogy lehet, hogy ránk fognak szólni. Nem, valami felújítás van, csak most nincsenek itt. Így néz ki, szét van verve az egész étterem. 167 forint per kilométer max taxi. Hát én megnézném, hogy ez se egy mostani darab, az biztos. Annyira már egyik taxitársaság sem viszel téged 400 forintos kilométer díj alatt. Hát ennyit erről. Még lesétálunk a lóvasútig, és megnézzük azt is. És miközben elindultam a lóvasút felé gyalog, mert most nem megyek busszon, mert ritkán jár, ilyen retro csodákat is meg lehet figyelni itt. Elképesztő. Ennek ilyen ideiglenes rendszám van, azt hiszem a P az ideiglenes. Elképesztő szépség, tényleg igazi retro csoda. Nem semmi egyébként. És itt van egy csodaszép épület, ami a lóvasút nevet viseli.
egyébként rendezvényközpontként használják, de ha jól tudom, ez is a villamos része volt, bár ugye itt a Csiga út után, itt ha jól tudom, lejjebb volt a megálló. Az Zugligeti út 64 szám alatt, ahogyan ezt az animációban is láthattátok. Hát lehet, hogy pontosan ott állok, nem tudom. Mindjárt megnézzük, meg magát az épületet is, mert csodaszép. És ugye ezt így hasznosították, hogy nem elbontották, mert tényleg egy gyönyörű épület, hanem egy rendezvényközpontot csináltak belőle. Hát ugye abból is éttermet akarnak készíteni, vagy újraéleszteni, felújítani, amit az előbb megnéztünk, de jelenleg még nem tart sehol a felújítási munkálat. Na és miközben elmegy a 291-es buszom, amivel akartam menni, váratok majd 20 percet, vagy 30-at, nem tudom, hogy most milyen időközönként jár, egyébként nem is éri meg sűrűbben közlekedni. Tehát akármennyire villamospárti vagyok, én azt mondom, hogy a mai világban itt villamosnak nem lenne értelme, mert ez a busz is 20-30 percenként jár, és félig üresen közlekedik. Addig megnézzük ezt, be van kamerázó, úgyhogy megpróbálok elmenni arra felé. De igen, itt láthatjátok is, teraszos rész, rendezvényközpont. Most szerintem zárva van, pedig hétfő van, de itt minden zárva van. Mondom, a nyári szezonban üzemelnek itt a helyszínek. Láthatjátok, egy gyönyörű villamos rajz is helyet kapott a üvegfelületen. Hopp, és vannak bent, úgyhogy hát vannak bent dolgozók, de gyakorlatilag nincs nyitva a helyszín, úgyhogy hát ennyi, így körbejártuk ezt az épületet. Egyébként csodaszép, írjátok meg a véleményeteket ezzel kapcsolatban. Most nem fogok nyilván bekamerázni, mert ott voltak, és nem szeretném az itt dolgozókat zargatni ilyenekkel, de azért bementünk mögé, és megnéztük, hogy mi van ezen a helyszínen. Egyébként ennél több emléket nem találunk, már csak Szépilonánál találjuk meg az egykori vágányokat, amit most is használnak, mert ugye a szépilonai kocsiszínből a tátrák úgy állnak ki a 17, 56, 61-es vonalra, úgyhogy ott még meg lehet tekinteni az egykori vágányokat, de hát ennél több emlékünk már nincsen erről. Én valószínűsítem, bár nem éltem abban az időszakban, és nem néztem utána a fentről.hu-n, de valószínűsítem, hogy itt a parkolóhelyen mentek a villamos vágányok, nem középen. De hát látjátok, mostanában az autók fontosabbak, mint a közösségi közlekedés. Viszont ennél többet nem szeretnék most a 58-as villamosról videózni, mert egy az, hogy hideg van, és mondom, hogy sok mindent nem látnánk, csak Szépilonánál. Emiatt megvárjuk a következő 291-es autóbuszt, és megyünk a másik témánkra, amit már napok óta meg szeretnék valósítani. És kérem szépen, itt vagyunk már Kőbánya alsó vasútállomásnál. Hát lejöttünk a Monori személlyel, mert a ceglédi zónáz úgy néz ki, hogy több mint 10 percet késik, és még így is előbb ide értem a személyvonattal, hogy 5 perccel később indult. És hát november 4-én, ez majdnem egy hete jártunk itt utoljára, akkor foglalkoztunk egy pickét a 36-os villamossal, amit megszüntettek, és úgy néz ki, hogy most szombattól a 75-ös trollibusznak az útvonalát szintén változtatták, amiről Ricsinél már láthattatok videót az ő csatornáján. Megint első utas volt, úgyhogy neki szíveügye ez a 75-ös trolli projekt, én úgy látom. Viszont nekem nem volt lehetőségem egyéb családi, illetve munkaügyi problémák miatt. Csak most jutottam el ide, hogy ezt megörökítsem nektek. És az történt, hogy nem innen a Kőbánya alsó vasútállomásról indul a trollibusz, hanem a Kápolna utcából, méghozzá az egykori 36-os villamos nyomvonalán közlekedik, valamint én úgy tudom, hogy a Pongrác úton sem megy végig, hanem lekanyarodik a trolligarázsnál, és a Salgó-Tarjáni utcán megy egészen a Hidegkúti Nándor stadionig, majd aztán a Hungária körúton éri el gyakorlatilag a Puskás Ferenc stadion. Most, hogy így nagyjából ismertettem az útvonalat, többet nem szeretnék róla beszélni, hiszen hát nem fogok így belemenni a történetébe, majd maximum a végénél egy összegzést, hogy mi a helyzet. Inkább szeretném vágóképekkel
tűzdelni ezt a különleges menetet, illetve hát különleges útvonalt, és szóljanak a videók. És itt van a troli végállomás, és láthatjátok, nem is csak egy darab troli áll bent, hanem 2, emiatt a 95-ös busznak elég nagy fennakadást okoz, hiszen nem tud beállni ide a megállóba, és elzárja teljesen az utat az autósok elől, de ha jól tudom, már most fog indulni pont a trollibusz, úgyhogy ezzel nem lesz nagy probléma, meg gondolom ő is látja azért a visszapillantóba, hogy ott van a kollégája, úgyhogy nem fogja nagyon feltartani, hanem már indul is. Ami így érdekes a végállomáson, hogy gyakorlatilag sávelhúzással oldották meg, hogy az autósok el tudjanak haladni, ugyanis hát ugye ezt a megállót nem úgy tervezték, hogy végállomás legyen, hanem a 95-ös busz, hogy megálljon, lerakja az utasokat, fölvegye és menjen tovább, viszont ugye szükséges az, hogy végállomásoztassák itt a trollikat, hiszen ez jelenleg a végállomása, emiatt ugye gyakorlatilag ez is 10 perce itt áll, nem lenne releváns, hogyha egy forgalmi sáv lenne, emiatt sávelhúzással a parkolóból elvettek, és az autósok itt tudnak kerülni. Ugye ez azért ideiglenes megoldás, hiszen ez egy tesztútvonal. Ha véglegessé válik, akkor meg itt felszámolják a parkolót, és ugyanúgy így fognak megállni az autók. Ugye nem vagyok annyira szakmailag otthon, hogy ki tudjam ezt fejezni, nem szálkában fognak parkolni, hanem így gyakorlatilag párhuzamosan az úttesttel. És érkezik is a trollink, ami ott leteszi az utasokat, és utasok nélkül a körforgalomban vissza fog fordulni, pont nem jó, mert jön a mentő, szegény hogy fog elférni trolli mellett, ez elég szűk neki. Hát igen, ez nem egy túl szerencsés helyzet. És jön is a trollink. És meg is fordult itt a körforgalomba, úgyhogy be is áll a végállomásra. Elég gyorsan tette meg, alig tudtam lekapni, mert mögötte jött a mentő és nem akarta föltartani, nagyon helyesen. Hát igen, ekkora hatalmas dugó van itt a Pongrác úton végig, emiatt pont lekéstem azt a trollit, amit filmezni akartam, de nem baj, megvárjuk a következőt, csak addigra már sötét lesz. És hát ameddig megérkezik ebbe a nagy dugóban, megnézzük itt a selejtsort, hiszen rengeteg trollibusz, autóbusz vár a selejtezésre, köztük a régi emánek, amiket ugye már nem olyan rég kivontak a forgalomból és filmeztük az utolsó napjukat. Aztán itt vannak a GVM-ek, amiből már azt hiszem csak egy-kettő jár napi szintű forgalomba. A 245-ös, akkor a 200-as, 242, 209, rengeteg GVM vár selejtezésre, és hát ugye itt vannak 7700-as Volvo buszok is. Nagyon szomorú ezt látni. Gondoltam, ha már eljövünk, akkor megnézzük a trolli temetőt, hiszen
Szomorú képek ezek, és nem sűrű járok itt, hogy ezeket megtekintsem. Ugye láthatjátok, a 209-esnek még a hátsó fényszórója is hiányzik, féklámpája, az irányjelző meg, hát az index meg minden, úgyhogy hát ennyi. És itt vannak ugye a Szegedről visszahozott GVM-ek is, ez a vigyázz forduláskor matricájúak, amik Szegeden szolgáltak egy ideig, és láthatjátok, hogy megkapták a szegedi matricákat is. Erről Bence már készített videót, úgyhogy én nem fogok részletesebben beszélni erről. Nézzétek meg, ha szeretnétek, csak egy gyors körbetekintőt csináltam nektek. És miután kiszórakoztam már magam itt, mert nézem, hogy a Salgótarjáni útról a Pongrác útra közlekedőknek vagy kanyarodóknak stop táblája van. Mindjárt elmondom, hogy miért szórakoztam ezen. Közben megérkezik a 75-ös troli, immár az új útvonalon betérve ide a Salgótarjáni utcába, és erre felé közlekedik a Hungária körútra. Azt néztem, hogy itt mennyire rendesek az autósok egymással, hiszen a Salgótarjáni utcából, ha ki szeretnék kanyarodni a Pongrác útra, akkor egy stop tábla van, viszont elég sűrűn beengedik itt az embereket, vagyis az autósokat, autós társaikat, és nem szenyóznak, mert úgyis tudják, hogy ők sem tudnak haladni, akkor legalább ők is ki tudjanak valamikor sorolni. Viszont valaki pofátlanul teszi ezt meg, és egy embert beengednek a Pongrác úton, úgy gondolja mögötte lévő is, hogy a stop táblánál akkor neki is szabad az út, és mehet vele együtt, és körülbelül 2-3 autó próbál meg kisorolni. És hát ez azért szült vicces helyzeteket, hiszen többször dudáltak, meg majdnem egybe mentek, hogy emberek vannak, akik leteszik a jogosítványt, és gyakorlatilag az ilyen alapszabályokat nem tudják meg, pofátlannak érzik magukat ilyen téren. És hát volt egy olyan emberke is, aki úgy kanyarodott ki minden a Salgótarjáni utcából, hogy a busznak a holterében volt. Tehát aki a Pongrác útról jött, az nem láthatta, hogy ő éppen ki akar sorolni, és pofátlan módon pont akkor nyomta ki magát, majdnem össze is csattantak, majdnem összecsókolták egymást, de hát nem értem az embereket. Úgyhogy megnéztem ezt a szürreális jelenetet, és közben filmezünk tovább. Egy kis életkép innen a Pongrác úti lakótelepről. Banán halad a töltésen. Itt vagyunk már egyébként a Hidegkúti Nándor stadionnál, láthatjátok a hosszú cafkát, vagyis ahogy én nevezem, gilisztát, és érdekes pontra érkeztünk, ugyanis itt fog kikanyarodni jobbra a troli. Láthattok egy lepkét fönt, ugye többen kijavítottak, hogy ezt nem pillangónak, hanem lepkének hívják, fönt a dróton, a munkavezetéken, és ami még érdekes, hogy ide föl van graffitivel festve, hogy kell pontosan megállni a trollinak, mint valami videójátékban, ahhoz, hogy föl tudja tenni
az áramszedőket, illetve a csápokat, úgyhogy ezt meg fogjuk nézni, és szerintem ennyi. Na és kanyarodik pont a Hungáriáról ide be Salgótarjáni utcába a 75-ös, ő pedig itt fogja leszedni a csápokat, sőt már le is szedte. Az előző pont itt szedte le ebbe a megállóba, ő korábban úgy döntött. Ugye ez nyilván a vezetőkre van bízva, meg az aksi töltöttségre. Érkezik a 75-ös troli Jászai tér felé, és ő nem itt rakta föl kivételesen. Az előbb néztem, hogy lejjebb a kőbányai garázsnál szenvedett egy órát fószer. Kiszállt, aztán kézzel fölrakta, nem a lepke alatt tette ezt meg. Lehet, hogy az akkumulátorra nem bírta volna idáig, úgyhogy ezért kényszerült erre, pedig itt kényelmesebb lett volna. És én pedig innen meg szeretném köszönni a figyelmet a Hidegkúti Nándor stadiontól. Nem fog már fölmenni a Puskásig, mert nincsen értelme, meg amúgy is már fázom, meg 20 perc eltelik, mire jön egy újabb troli, sőt több mint 20 perc, mert ugye a Pongrác úti dugó miatt sokkal ritkábban járnak ezek. Egyébként hosszú lett a videó, viszont ezt mindenképpen így akartam ezt a két témát egybe rakni, hiszen annó a Zugligetbe is a villamos helyett trollit terveztek, itt pedig a megszüntetett villamos helyett szintén most jelenleg trolli jár, ha csak teszt jelleggel is, egy teszt útvonalon, de akkor is közös a történetük, és így tudtam jól átadni. Tudom, nagyon hosszú lett a videó, és még egyébként tudtam volna még filmezni, hogyha nem lenne tényleg ilyen hideg, meg nem ilyen ritkán járnának, sőt, még életképeket is föl tudtam volna venni, hiszen hihetetlen alakok járkálnak errefelé. Konkrétan engem megkörnyékezett itt a hajléktalan brigád, már itt körbeszagoltak, mint a kiskutyusok. És nem akarok senkit megbántani, de tényleg ilyen állati szinten szédelegnek itt mellettem, sőt, végignéztem, hogy a egyik fószer biciklizett, aztán annyira be volt rugva közúton, hogy neki esett a parkolóautónak. Szóval eléggé szürreális jelenetek, de hát sajnos ez a környék nem fog soha megváltozni, úgyhogy ez mindig is ilyen misztikus lesz. Köszönöm szépen a mai napi figyelmet, ha tetszett a videó, akkor mindenképpen lájkoljátok, írjátok meg a véleményeteket kommentbe, ne felejtsetek el feliratkozni sem a csatornára, és találkozunk egy következő videóban. Legyetek jók! Sziasztok!